Élelmiszerrendelés.hu. Bármikor megtehetem, hogy a spajzom feltöltöm. Kint esik az eső vagy a hó, süt a nap vagy fúj a szél, minden rendben, hiszen egyszerűen csak megrendelem. Élelmiszerrendelés.hu. Nagyon szeretem őket, és ők is szeretnek engem, ez már szinte szerelem. Hetente találkozunk, mindig kedvesek, ráadásul ajándékokkal kedveskednek. Élelmiszerrendelés.hu. Közel ki